Sziasztok! Braun Barbara vagyok, 9. B-osztályos tanuló. Hogy miért tartom magam elég menőnek ahhoz, hogy benne legyek az iskola időkben? Hogy mi okból szeretnék jelentkezni? Most megmutatom. Már általános iskolás korom óta érdekelt, hogy kik irányítják a középiskolákat. Később, ahogy jobban beleástam magam a témába, rájöttem, hogy én is ebbe a csodálatos közösségbe szeretnék tartozni. Persze tudtam, hogy ez nem lesz egyszerű feladat. Mindig is benne akartam lenni a golyatábort rendező társaságba. Nem is tudom miért. Vagy csak segíteni szerettem volna más különféle programok megszervezésében. A kellő igyekezetem és kitartásom megvan hozzá. Legalábbis azt mondják. Ezen kívül mindig magasra teszem a lécet. Amit kisebb-nagyobb kudarcokkal általában sikerül teljesítenem. Na azért tartom magam elég menőnek. Ja, és persze azért, mert kifordítva van az oknim.